Várjál! Látszol az apatit. Nem a beállításnál van, az ide. Nem tudom, tovább. Parancs mehet. Jó, várjál. Nem kell. Várjál, így megfogom. Most. Megy a videó. Megy. Várjál. Na csináljad! Ah! Anyahádra! Ez az a felvétel. Király. Oké. Na! Nem, mindjárt mondom. Oké. Megy jó. Teszek. Lerakom napszitára. A faszolát bárány! Bazd meg! Tudom, de az ide! Gyilkos játék! Nagyon egész! Bárány egy filmet! Mert! Aki! Ez a Horváth meg ott maszturbál. Hallod? Ha kilépek, betmarad a sorozat? Jézus Mária! Rossz add ki, fogd meg! Vegyél engem! Várjál, hallod, nem kell több, ügyelj azt, hogy ez, faszom, ez, faszom. Fasz vagy! Bazd meg erre, komolyan elhatárja már el. Mondta ki! Túl öreg vagy! Mondta ki! Mondta ki! Vegyél! Vedd a várjál! Nem fogom ezt a tanítani. Jó, le! Mi van? Ez embertelenül brutál volt. Az, aki ezt fölvette? Ez embertelenül brutál volt. Azt nem tudtam fölvenni, mert lassú volt a kamera, hogy izé. Ez embertelenül De én most mit csináljak vele? A piros pénzet ne fogok. Hozzon a valaki viszont a retkes labdát. Horváth, tessék! Álljál, köszönöm, hogy ilyen futás vagy. Dehogy így még ne, hát bazdmeg még maradjunk itt. Állj le! Faszom belé! Köszi. Várjál. Há? Várjál, megközelítek. Hát ez többen. Szia Gábor! Siet. Jézusom, egy vérem. Köszi, ez kurva nagy volt. Faszom belé! Állítsam el. Dehogy itt még egy verekedés hadd legyen benne. Hülye, bazd meg, ne legalább itt. Tudom, szarveszes. Olyan. Gesztit rakjuk már fel. Szerinted hol van az a gyilkos? Na itt van, és ide szól. Állítsam. Tessék, Benyó. Nézzük már meg. Várjál! Húzzál, húzzál! Ezt nézzük már meg! Utána húzni vissza! Itt a mozi. Jó.